Jó napot kívánok! Közeledik nagyon vészesen a szeptember, úgyhogy közoktatási kérdésekről fogunk beszélgetni itt most a mély vízben, de mielőtt egy klasszikus, tipikus közoktatási kérdést vennénk elő, szeretnék önökkel megosztani egy adásunk felvételekkor kijött éppen friss hírt. Képzeljék el, hogy Mészáros Lőrinc és az MBH Bank akkora bajban van, hogy most megszüntették 32 év után a szegény sorsú, hátrányos helyzetben élő gyermekek, de tehetséges gyermekeknek a támogatását, mondom, több mint 3 évtizede tették ezt a feladatukat, amelyet egyébként mindenki el is ismert, hogy egy mennyire előremutató és eredményes és nagyon fontos program volt. Hát innen fog most indulni Totyik Tamással, a Pedagógusok Szakszervezetének elnökével. Szervusz! Szervusz, jó napot kívánok minden kedves tévénézőnek! Mit szólsz ez a hírhez? Hát ez egy nagy szegénységi bizonyítvány, meg az előző kormánynak a gondolkodásmódját azért visszautalja, hogy csak kirakat politikára akarták a szegénység felszámolását használni. A valódi elmozdulásból ők nem voltak érdekeltek, csak egy látvány volt ez, egy látványpékség volt az ő részükről. Igen, mert egyébként Mészáros Lőrinc tényleg valóban nagyon sokszor szerepelt egyéb dolgai mellett a médiában, hogy mindenfajta jótékonysági akciókban ő mennyire nagy szeretettel vesz részt, és mondom, ez különösen fontos volt ez a hátrányos helyzetű, tehetséges gyerekek támogatása. Hát meg gondolom a legfájóbb az, hogy elfelejtették, hogy honnan jöttek, milyen szegénységből, hogyan kapaszkodtak fel. Tehát ez is egy szomorú tény, hogyha valaki egy mély szegénységből vagy egy hátrányos helyzetből felkapaszkodik, hogy elfelejti azt, hogy honnan jött, ki volt, mi volt. És az egész magyar politikai és gazdasági életnek egyébként ez az egyik nagy rákfenéje, hogy elfelejtjük, hogy kik voltunk, mik voltunk, honnan jöttünk. És ezen mindenkinek el kellene gondolkodni pártszínezettől függetlenül. Ez a fontos gondolat. Ha már itt egyébként szociális kérdéseknél tartunk, alapvető változások lesznek most ugye szeptemberben, nagyon sok ideológiai változás van, még vesszük majd őket, és hiszen rendkívül fontosak is. Ezeknek lehet akár anyagi vonzata is, nem annyira egyértelmű például sokak számára. Ugye tankönyvek. Alapvetően azok már ingyenesek voltak, most ugye felmenő rendszerben, de lényegesen a végére tulajdonképpen gyakorlatilag ingyenesé váltak a tankönyvek. Hát volt egy kis szépséghibája, nem lehetett választani, abból kellett tanulni, amit adtak. Most ugye tulajdonképpen újra megvalósul a szabad tankönyvválasztás. Ez a gyakorlatban mit jelent majd? Persze nyilván szabadon választhat a tanár a listába vett tankönyvek közül, de az ingyenessége is megmarad így ebben az esetben? Hát ezért tisztázunk, még nem valósult meg a teljes szabad könyvválasztás, ugyanis továbbra is a köznevelési törvénynek az a passzusa érvényben marad, hogy 2 tankönyv közül lehet választani évfolyamonként. Csak a tankönyvi segédeszközök skáláját szélesítették ki. Nem is lehetett, legyünk őszinték, a tankönyvpiacot nem lehetett 3 hónap alatt felszabadítani és hozzáférhetővé tenni, tehát ezt azért nagyon szeretném hangsúlyozni. Ez bízok benne, hogy a jövő évre azért meg fog történni, hogy akkor a kötelező 2 tankönyvet helyett bemért, kipróbált tankönyvek sorozata fog. A Mozaik könyvkiadó visszakerülhet a piacra, de hát a Romankovicsnak is és a Meissner módszernak is a normál általános iskolában nagyon jó tankönyvei voltak, tehát hogy ezek is visszakerüljenek, vagy a Hajdúféle matematika tankönyvek is szabadon hozzáférhetőek legyenek. Csak ugye az új nemzeti alaptantervhez ezeket be kell mérni, és el kell fogadtatni, hogy ezek akkor megfelelnek a tantervi előírásoknak. Tehát ez az egyik része. A másik része, hogy az én ismereteim szerint továbbra is ingyenessé akarják, vagy fent akarják tartani az ingyenességet, viszont eddig is volt egy tollig határ, hogy most azt hiszem 10 000 forinttól 15 000 forintig terjedően, de lehet, hogy ez nagyobb összeg volt, a pontos értéket nem tudom, meg volt határozva, hogy hány forintig vásárolhatnak az egyes évfolyamokra tankönyvet, és a hozzátartozó segédeszközöket az iskolák. És akkor ebbe a keretbe kellett beférni, és akkor ez szerint kellett összeállítani a tankönyvcsomagokat, illetve a segédeszközöket is. És most a kormány ezeket a segédeszközöket próbálta felszabadítani, mert a jogszabályt még a köznevelési törvényt nem változtatták, mégis a hozzátartozó végrehajtási rendeleteket, tehát csak ezt szabadították fel nagyon gyorsan, és tették hozzáférhetővé azokat a segédeszközöket, amelyekkel a tanítás megkönnyíthető lesz. Tehát például
egy mozaik digitális tananyagot, ha elfogadtak, most a bemérésén nem tudom, hogy elfogadtak vagy nem fogadtak el, akkor azt bármelyik iskola megvásárolhatja és használhatja abból a pénzügyi keretből, amiben bele kell, hogy férjenek, hogy az ingyenességet fent tudják tartani. Tehát ez egy nagyon fontos elmozdulás, első lépés, és ugye jött is a kormány részéről a felkérés a pedagógus kollégák irányába, hogy akkor az egyes tankönyveket vizsgálják meg, illetve hát segédeszközöket vizsgálják meg, hogy azok az adott korosztálynak, adott tantervi követelményeknek megfelel. Ki is mentek, meg is kapták, és véleményezték is a kollégák. Ez alapján nem tudom a nagyságrendet megmondani pontosan, de kapott nagyon sok segédeszköz most azt, hogy szabadon felhasználható lett. A másik, amit azért itt szeretnénk hangsúlyozni, hogy egy kötött pályán mozogtak, és ugye a saját könyvtáros tagozatunk is ezt nagyon szerette volna, hogyha a tankönyvrendelésből kimaradt pénz, az visszament az államkasszába, hogy most ezeket a tankönyvpénzeket, ha fent maradnak, akkor az iskolai könyvtárak megkaphassák kötelező olvasmányoknak, vagy az ajánlott irodalomnak a beszerzésére, és az iskolai könyvtárakat ezzel fejleszteni tudják. Hát sajnos ez még nem történt. Megbízunk benne, hogy akkor erre is egy nagyobb mozgásteret fognak kapni a későbbiek folyamán az oktatási intézmények, és akkor az iskolai könyvtárfejlesztések ebből megoldhatók lesznek majd. Látjuk a változásokat, vagy legalábbis tervezett változásokat, mindegyik azért eléggé egy irányba mutat. Az egyik például ugye, ami miatt nagyon nagy felháborodás volt az elmúlt években, az az, hogy az iskolai érettséget például, mert ugye egy ilyen szakmai testület döntött el, és nem a szülő, illetve az óvodapedagógus együtt, akik nyilvánvalóan a szülő ismeri a saját gyerekét, az óvodapedagógus meg ugye éveken keresztül azzal a gyermekkel foglalkozott, és elvettek tőlük ezt a lehetőséget, hogy igenis ők mondják meg, hogy ez a gyermek érette arra, hogy első osztályba menjen, vagy sem. Most ugye visszakapják ezt a lehetőséget, ez feltételezem, hogy azért sokkal nagyobb szabadságot jelent van. Hát a legfontosabb, amit a múlt héten tudtunk meg, hogy az oktatási hivatalt kiiktatják a rendszerből, tehát a bürokráciának egy fokozatát kiiktatják, és azért az megmarad, hogy a pedagógiai szakszolgálatoknak véleményt kell mondani azokról a gyerekekről, ahol vitás a kérdés, hogy maradhat vagy nem maradhat. Tehát a szakszolgálatoknak továbbra is. Egyébként ez egy helyes lépés, hogy egy szűrő rendszer legyen, és a döntés valóban minél közelebb kell hozni ahhoz a szinthez, ahol van. Látszik az is, hogy ugye azért is kellett ezt meglépni és elmozdulni ebbe a kérdéskörbe, mert az első osztályosoknál minden idők legmagasabb évismétlése volt. Ez azt jelenti, hogy pontosan azok a gyerekek, akik tanulási zavarral, magatartási zavarral rendelkeznek, azok nem jutottak el a szakszolgálatokhoz, hanem az óvodából egyszerűen elvitték. Azért, mert a szülő nem is rendelkezett azzal az ismerettel, hogy ő felmentését kérheti a gyereknek. Ez az egyik része. A másik része viszont valamilyen kontroll biztos, hogy szükségeltetik a későbbiek folyamán, ugyanis az óvodák egyre inkább a csökkenő gyereklétszám miatt abban lesznek érdekeltek, hogy minél tovább ott tartsák a gyerekeket. Ó, értem. Na itt jön be az, hogy mind ellenérdekelt felekről van szó. Ellenérdekelt, viszont ami nagyon fontos, és ebbe a kérdésbe egyébként mi lépéseket is tettünk, hogy az óvodaiskola átmenetbe pontosan a két érdekelt fél, az alsós tanítók és az óvodapedagógusok, illetve a harmadik fél, a szakszolgálatok egy asztalhoz leüljenek, és megvitassák azt, hogy akkor mi lenne az egészséges egyensúly. Erre egyébként augusztus 24-én vagy 25-én egy szakmai konferenciát pontosan a PS szervez. Tehát, és az államtitkár asszony, Kereki Judit el is fogadta a meghívásunkat, tehát ő is részt fog venni ezen a konferencián. Tehát mutatja azt azért, hogy ezek azért több rétegből áll, és itt azért a feleknek valami közös nevezőre kell majd jutni, mert itt azért nagyon sok ellenérdekelt fél is van. Itt, amit említettél is, és én is olvastam a konkrét statisztikát, hogy soha ennyi gyerek nem volt, akinek meg kellett ismételnie az első évet. Tehát akkor szemmeláthatóan azért ez a rendszer mégsem volt jó, ahogyan átalakították, hogy annyira nehezen érti az ember az ilyen döntéseknél, hogy mi lehetett a szándék, a rossz szándékot alapból nem feltételezi az ember, de közben mégiscsak rengeteg érthetetlen döntés született.
Nagyon centralizált döntési rendszer, amit az előző hatalom képített, ez az volt, hogy mindent szeretett volna látni, mindenről szeretett volna tudni, és mindent szeretett volna mérni. És pontosan, és emiatt, hogy nagyon centralizált volt, nagyon nehezen történt meg a korrekció is, amikor rossz döntést hoztak, mert azért azt ismerjük el, hogy az előző hatalom nagyon tévedhetetlennek hitte magát, és ha rossz döntéseket hozott, akkor nagyon hosszú időbe telt, még ezeket a korrekciós lépéseket megtették. Egyébként látszódott az idők folyamán, hogy próbáltak enyhíteni, de azt sohasem merték megtenni, hogy ezt a rendeletet visszavonják. Márpedig ez kellett volna ebbe a kérdésbe nagyon sürgősen. Tehát ez ráadásul a szakszolgálatokra olyan nagy terhet rót ez a kérdés, hogy nem tudták ellátni az egyéb feladataikat. Tulajdonképpen novembertől márciusig befagytak a szakszolgálatok a fejlesztésekbe és a mérésekbe, és csak az iskolai érettségi vizsgálatokat végezték el, aminek az lett a következmény, hogy ha valamelyik gyereket ki is szűrték, hogy milyen fejlesztésre van szükség, az 4-5 hónapot is késett ebből a szempontból. Ez azért is érdekes, mert 4 évvel ezelőtt adtuk be az ombudsmannak azt a kérésünket, hogy vizsgálják át az egységes gyógypedagógiai módszertani intézményeket, illetve a szakszolgálatokat, és ezt most megállapította. 4 év után 2 héttel ezelőtt megkaptuk a véleményét az ombudsmannak, amiben elég lesújtó véleménye volt az egységes gyógypedagógiai módszertani intézmények működésével és a szakszolgálatok működésével kapcsolatban. Ezt korábban évekig miért nem kaptátok volna? Gondolom, hogy eznek nyilvánosnak kellene lennie, ez a lényege. Hát, ha én nagyon rossz indulatú vagyok, akkor politikai okot is akarok, vagy politikai nyomást is feltételezek mögöttem, mert azért ezek nagyon karakteres álláspontok, és az államnak nagyon sok pénzt ebbe bele kell rakni, ugye a jogszabályi előírásoknak, és a legfontosabb az Európai Uniós elvárásoknak megfeleljen. Tehát, de milyen megállapítások voltak ebben például? Például az, hogy az egységes gyógypedagógiai módszertani intézményeknek több mint 50%-a a mozgáskorlátozottak számára részben vagy egyáltalán nem elérhetőek. Az egységes gyógypedagógiai módszertani szolgálatokban, illetve az integrált oktatás biztosításában a gyerekeknek a nagyon jelentős része nem kapja meg a jogszabály által előírt fejlesztést. A gyógypedagógiai intézményekben az egészségügyi ellátás, ami szükséges, hogy ápolónők legyenek, hogy injekciót be tudjanak adni a rohamot kapó gyerekeknek, a tisztántartás, tehát a tisztánba rakás feltételei nem biztosítottak. Ez több mint a 90%-ában. Olyan épületekben működtetnek ilyen típusú oktatási intézményeket, amelyek méltatlanok a tisztességes emberi élethez, vagy emberi léthez vonatkozóan, hogy WC-k 150-200 méter távolságra vannak, és a fogyatékkal élőknek egyik épületből a másikba át kell menni. Tehát ezek azért nagyon kemény. És emellé ugye olyan feladatokat is szabott az államnak, hogy ezeket meg kell oldani, hogy a felsőoktatásba szélesíteni kell, ugye azokat a termeket biztosítani kell, ahol az egyéni foglalkozásokat és a fejlesztéseket meg tudják oldani. Ezek nagyon súlyos milliárdokba fog kerülni az államnak, hogy ezeknek az elvárásoknak meg tudjon felelni. Hát nagy valószínűség az uniós források egy részét biztos, hogy erre kell a következő időszakban fordítani. És még egy, nem tudom, mennyire megválaszolható kérdés az, ami így megfogalmazódik bennem. Hátrányos helyzetű sérült gyerekek pont az ő ellátásukkal, az ő körülményeiknek a javításával nem foglalkoztak, és akkor önkéntelenül eszembe jut, nem közoktatási rendszer része, de a gyermekvédelmi intézmények, ugye, hogy ugyanúgy a legmostohább és legborzalmasabb körülmények ott voltak. Tehát pont a bármilyen szempontból, vagy akár valamilyen sérültség miatt nagyon nehéz helyzetben lévők, vagy ugye a szüleik elvesztése miatt nagyon nehéz helyzetben lévők, mindegy is hátrányos helyzetben lévő gyermekek, és pont rájuk nem figyelt a rendszer. Most így, ahogy mondjuk ezt a két szegmensét nézzük. Nem biztos, hogy nem figyelt, hanem ez a két szegmens volt az, akik a legkisebb ellenállást tudták tanúsítani. Ja, hát persze. És ugye mindig a legelesettebb, a legkönnyebb belerúgni, onnan elvonni forrásokat,
és ezeket a forrásokat más célra, mondjuk a hazai nagytőkések feltőkésítésére fordítani. Tehát azért az látszódik, hogy a GDP arányosan mennyire csökkent ezekre a forrásokra a kiadások, mert nominálisan ezek emelkedtek, de ha most a GDP-hez viszonyítjuk, akkor meg egy nagyon komoly visszaesés volt, és nagyon komoly adóssága is van az államnak, hogy akkor ezeket a forrásokat vissza is tegye a rendszerbe, de erre még most nem látunk egyelőre szándékot, hogy meg forrása, hogy ezt hogy tudják visszatenni. De esélyt látsz arra, nyilván mindent rögtön nem lehet megoldani. Látsz arra valódi esélyt, hogy ez egy sokkal reálisabb képet mutat majd, hogy ezekre a területekre mennyi pénzt, meg egyáltalán figyelmet, vagy törődést, odafigyelést fordítanak? Vannak személyek, akik ebben garanciát jelentenek. A Bódis Kriszta vagy a Gyurkó Szilvia, de a Lanner Juditot is ugyanebbe a kategóriába tudom sorolni, vagy a Kereki Juditot, tehát ők azért szociálisan érzékenyek mindannyian, tehát ez nem vitatható el egyik személyiségétől. A nagy kérdés az, hogy ezeknek a személyeknek a kormányon belül milyen politikai érdekérvényesítő képessége van, és hogy a politikától ezekre a most idézőjelben beruházások, egy nagyon csúnya szó, mennyi forrást tud a kormánytól megszerezni, hogy ezekben változás történjen meg, mert azért legyünk őszinték, ahhoz, hogy az oktatásban nagyon komoly változást tudjunk elérni, akkor először egy nagyon jelentős összeget be kell investálni az oktatásba. És ezt az investáláshoz, ehhez források kellenek. Hát a nagy kérdés az, hogy mi lesz a prioritás kérdése. Szavakban lesz az oktatás, vagy a tettekben is lesz. Mert ami idáig történt, azok egy szimbolikus, jelképes politizálás volt a kormány részéről, mert ezek mind olyan döntések voltak, amelyek pénzügyi forrást nagyon minimális igényt tettek, vagy vettek igénybe, tehát olyan komoly változások nem történtek, amivel a kormánynak plusz forrás kellett volna beletenni. Ugye mindig van egy jó összehasonlító számunk, a nominális érték kevésbé beszédes, de ugye általában az szokott az lenni, hogy egy kormányzat, egy ország a GDP-jének hány százalékát költi például az oktatási ágazatra, hogy ezzel most hogyan állunk? Én most csak azt tudom, hogy a GDP arányosan 3% alatt van a köznevelés és tehát a óvoda, általános iskola és a középiskolák együttesen. Ez 3% körül van, ennek 4,5% környékére kellene feltornázni ahhoz, hogy egy Európai Uniós átlagot elérjünk. De ettől sokkal szomorúbb, és remélem, hogy ebbe a kormány azért komoly változást is fog elérni, hogy az óvodák működtetésére kevesebb pénz jutott, mint a tömegsportra és az élsportra. Az általános iskolák működtetésére 80%-át annak az összegnek a kormány propaganda célokra elszórta. Tehát ha ezekből a forrásokból most elvesz, akkor ezeket, ha az oktatásra visszafordítja, akkor lesz elmozdulás. A nagy kérdés az, hogy most erre kell, vagy a gazdaságnak más ágazataiba kell ezeket a forrásokat, a lyukakat betömni. Ugye nagyon nehéz, millió egy forrás cserélt meg mindig Magyar Péterben a kampány során, és akkor kérdezték, hogy jó, minden terv nagyon szép, de honnan lesz a pénz, és akkor mindig mondott sok mindent, és mindig tipikusan propaganda volt egy olyan, ami ugye borzalmasan felháborította az embereket, rengeteg pénzt emésztett fel, valóban, és ha azt nem szórják ki, akkor ezt tényleg sok mindenre lehet fordítani, csak hogy itt jön, hogy akkor a sok mindenből melyik az első, a tömegközlekedés legyen az, vagy az oktatás legyen az, vagy lassan a betegek ágyára omló kórházi plafonok, melyik legyen az? Hát az biztos, hogy az állami ellátást az előző kormány nagyon építette, és ebben az egészségügyi, szociális szektor és az oktatás nagyon keményen benne van. Tehát ezekből nagyon komoly forrást von ki a kormány. Tehát ezekbe kellene nagyon komoly forrásokat betenni a kormánynak ahhoz, hogy az általános közérzeten javítani tudjon. Tehát ez lenne a legfontosabb. Hát mondjuk az MNB alapítványoknál ott van 500 milliárd forint, ami úgy kézen-közön eltűnt. Igen, hát ha... Az egy olyan összeg mondjuk, amit a közoktatás már érzékelne? Hát ha a közoktatásba ezt betennék, akkor nagyjából minden 10.
oktatási intézmény tetőtől talpig felújítható lenne. Oh. Nagyjából 5-6 milliárd forintból egy-egy oktatási intézmény egyenesbe hozható lenne. És akkor az olyan lenne, mint a, nem tudom, Londonban, Bécsben, nem tudom, hol járnánk általános iskolában? Így van, igen. Tehát a fűtés korszerűsítéstől a nyilázárokig, ez most csak azokra az intézményekre vonatkozik, amelyek nagy tanuló létszámokat, tehát a vidéki kisiskolák, ahol 50-60 fővel vannak, vagy 120 fővel vannak, ezek nincsenek ebbe a körbe, mert ezeknek a jövője az biztos, hogy megkérdőjelezendő, hogy ezekkel mi lesz. Mi a szakmai álláspontjuk? Ez mindig egy nagy kérdés, ugyanolyan, mint a vasúti szárnyvonal bezárás. Igen, nagyjából. Kihasználatlan, akkor felesleges, egyik oldalról, másik oldalról bezárják, akkor óriási a felháborodás. A kisiskolák pontosan ugyanez a... A kisiskolák kérdését két részre kell bontani. Vannak a városi oktatási intézmények, ahol 1000 fős férőhellyel rendelkező oktatási intézményben 200-250 gyerek van, és van 700 méter egy másik ugyaniskola. Akkor ezeket össze kell vonni, de a feladatokat úgy kell átcsoportosítani, hogy ezek az összevonások megtörténnek, hogy egyetlen egy gyereknek az érdeke ne sérüljön. Tehát ha ott essen és autista ellátás van, akkor az új intézményben is ezeket az ellátásokat biztosítani kell, és a személyi technikai feltételeket, ez az egyik. A másik, hogyha ezek bekövetkeznek, akkor az oktatási kormányzatnak arra kell törekedni, hogy az osztálylétszámokat csökkentsék, akik papíros gyerekek, bocsánat, hogy ezt mondjuk SN is, meg BTMS tanulók, akik a költségvetés szempontjából 2-3-at érnek, akkor azok az osztálylétszámításból is 2-3-at érjenek. Tehát, hogy ezek a feltételek megvalósuljanak, illetve ami még nagyon fontos, hogy nagyon drasztikusan emelkedik a tanulási és magatartási zavaros gyerekeknek a száma, ez 10 év alatt megduplázódott, 59 000-ről 110 000-re ment fel ezeknek a tanulóknak a száma, meg a hátrányos helyzetű tanulóknak is az arányát, ha figyelembe vesszük. Más országokban is ilyen arányok vannak, hogy ennyivel nőtt? Ekkora ütemű nem, de tehát a növekedés az egyértelműen tapasztalható. Ugye nálunk a hátrányos helyzetűeknél egy adminisztratív húzás, az előző kormány megfelezte ezeknek a tanulóknak a létszámát. De a lényeg az, hogy ehhez a létszámhoz igazított nevelést, oktatást közvetlenül segítő létszám kellene. Nem 250 tanulóhoz egy pedagógiai asszisztens, hanem az ellátandó feladatokhoz, hogy 3 vagy 4 gyerekhez egy ilyen legyen. Persze. Szlovákiában például, hogy nagyon ne a finneket meg az észteket. Igen, mindig szeretjük őket hozni, de hát lehet álmodozni. Igen, ott 40 tanulóra biztosítanak egy pedagógiai asszisztens, vagy egy fejlesztő pedagógus vagy iskolapszichológus, tehát 40 tanulóként. Nálunk 1000 tanulóra jut egy iskolapszichológus. Csak hogy hasonlításképpen mondjuk. Tehát ezeket a feltételeket a kormánynak a föld alól is elő kell teremteni, meg a pénzügyi fedezetet létrehozni. A kisiskoláknál ez a másik történet, ott pedig tételesen meg kell vizsgálni, hogy az adott településre mi vonatkozik, és amikor, ha megtörténik, akkor azt kell végig gondolni, hogy ott ellentétes kultúrák is találkoznak, hogy ezeket nem szabad egy osztályterembe bezárni, és itt most nem... De ezen megint ugye a szegregált vagy nem szegregált oktatás kérdését feszegeti. Igen. De itt mert a döntő része ezeknek az iskoláknak szegregált iskola, azért legyünk őszinték. Tehát a vidéki kisiskolában ezek szegregált iskolák, ahol 70-80%-ban roma tanulók vannak, vagy hátrányos helyzetű tanulók vannak. Tehát azt nem lehet megcsinálni, hogy a kis településen bezárjuk, bevisszük egy járási központi iskolába, és akkor a fehér középosztály emberei egyszerűen kimenekítik ebből az iskolából a gyerekeket, és beviszik a városiba. Tehát a szegregációt egyik iskolából a másikba exportáljuk. Tehát ezt nem szabad csinálni. Milyen megoldás? Mert ugye ha azt mondjuk, hogy gondolom, hogy nem a szegregáció fenntartása a megoldás. Hát ez egyértelmű. Tehát az Európai Unió el is várja, és a miniszterasszony is beszélt erről. Tehát ez egy nagyon fontos, hogy a minisztérium részéről is van egy ilyen szándék és akarat. Aztán, hogy a politika fogja hagyni ezt, mert ez biztos, hogy komoly szavazatvesztéssel is fog járni.
hogy ezt végig tudják vinni. Mi az ideális megoldás? Ugye ez egy nagyon klasszikus volt, ahogy mondtad, hogy az egyik szegregátumot nem lehet átvinni egy másikba. Azt igen, így értem, csak hogy mi a megoldás? A megoldás az lenne, hogy ahol ezek az iskola összevonások megtörténnek, tételesen meg kell vizsgálni, és egy nagyon komoly szociális párbeszédet le kell folytatni. Mind a település lakosságával, polgármesterével, abba a településen is, ahol átviszik a gyerekeket a másik iskolába, tehát ott egy párbeszédet el kell indítani, ez az egyik. A másik, hogy a személyi feltételeket biztosítani kell. Ott is akkor pedagógiai asszisztens minden iskolában, vagy minden osztályban biztosítani kell, fejlesztő pedagógus, gyógypedagógus és iskolapszichológust. És a szociális munkásokat, és ők a legfontosabbak a szociális munkások. Ha egyik településre, a másik településre átvisszük a gyerekeket, akkor nagyon sok esetben ugye a gyerekek a szülői háttér következtében nem kelnek fel időben, lekésik az iskolabuszt, akkor azoknak be kell hozni. A szociális munkásoknak kell az önkormányzatnak a jegyzőjével tartani a kapcsolatot, hogyha szociális problémák merülnek fel, akkor a jelzőrendszer megfelelően tudjon működni, és a többi segítséget ehhez még hozzátenni. Tehát ha ezeket a feltételeket megteremtik, akkor szabad csak belevágni. Magyarul nagyon-nagyon összetett, nagyon-nagyon... Így van. És csak nem is feltétlenül mindig pénzem odafigyelés igényes, amiket most elmondtál az alapján. Tehát ha nagyon nagy energiát beletesznek, lehet ezt jól csinálni, csak bele kell tenni. Hát figyelemmel kell lenni, párbeszédet kell nyitani, egy hosszú folyamatnak kell lenni, mert azért legyünk őszinték, 60 gyerekkel nem biztos, hogy szabad fenntartani egy általános iskolát. Lehet, hogy az alsó tagozatot meg kell tartani, és az alsó tagozatot maradjon 8-10 gyerekkel évfolyamonként, vagy 5-6 gyerekkel évfolyamonként, az egy járható út, de az, hogy most összevont osztályban legyen 8-10 gyerek egy település, az már nem biztos, hogy járható út. Tehát, hogy ezeket és ezeket tételesen, térképszerűen meg kell vizsgálni, hogy ott mi történjen. És még egyszer mondom, ezeket nagyon keményen, a kisebbségi önkormányzatoktól kezdve mindenkit be kell vonni. Már csak azért is, mert hogy érezzük, hogy ez azért mekkora feszültséget is jelent. 435 olyan település, vagy 450 településünk van, ahol legalább 2 általános iskola működik. Ebből 135 olyan településünk van, ahol a 2 iskola között a hátrányos helyzetű tanulók arányának az eltérése 50%-nál magasabb. Magyarul nem azért van a 2 darab iskolai településen, mert ennyire van szükség, hanem mert nem akarják azt a közfelháborodást, hogy a roma és nem roma származású gyermekeket egy iskolába jártas, de még nem is biztos, hogy roma meg nem roma, hátrányos meg a jobb módúak. De az biztos, hogy a menekülési útvonalnak nagyon ügyesen kihasználják. De szeretném hangsúlyozni, nagyon sok esetben valóban az állam és az egyháziskolák között van. De van olyan településünk, most ki is mondom, Kisújszállás, ahol a 3 egyház is működtet általános iskolát. És a 2-ben a nullához közeli van, a 3-ban, amiket a baptisták működtetnek, ott meg 70% feletti a hátrányos helyzetű. Tehát egyház és egyháziak között is van, állami és állami között is van. Tehát van olyan, hogy 2 állami van, és a 2 állami között nagyon nagy szakadék van. Tehát ezeket itt nagyon tételesen meg kell vizsgálni, körzethatárokat. És hát a politikailag legérzékenyebb pont az, amiben minden kormány belebukhat, a szabadiskola választásának a kérdése. Amit a miniszterasszony is feszegetett a 4 vagy a 6 és a 8 osztályos gimnáziumok kérdésével, hogy ezek korai szelekciós pontokat fenn szabad-e tartani. Növelik a különbségeket. Így van. Az egyház és az állami iskoláknak a különböző finanszírozási módszerei. Most nem megyek bele, hogy akkor melyik kap többet, melyik kap kevesebbet. Én azt mondom, hogy egy egységes finanszírozási rendszernek kell lenni, tehát egy állami iskolába járó gyerek is normatívában ugyanannyit kapjon, mint az egyháziskolába járó gyerek, és ezek ehhez legyenek hozzáigazodva. Tehát egy átlátható és egyértelmű legyen ez a finanszírozási kérdés. Már most csak így tényleg így érintőlegesen annyi olyan pontot említettünk, ami kritikus pont, már pedig politikai értelemben kritikus. Tehát egy politikai kormányzat számára,
hatalmas szavazatveszteséget jelenthet, és persze idealizálhatjuk, hogy egy kormányzat főképp mondjuk a kormányzás elején, tehát választás évben oké, ezeknek már nem mennek neki. De hogy egy kormányzat elején nem feltétlenül mindig csak az kell, hogy legyen a szempont, hogy megmaradjanak a szavazóim, de hát mégiscsak így működik egy politikai párt. Hát, és egy kormányzat, amit egy politikai párt alkot. Tehát és hát 30 év óta nem merünk, 35 év óta ezekhez a kérdésekhez nem merünk hozzányúlni, nem merünk beszélni róla. Nem merünk szembesülni ezekkel a problémákkal. És akkor ezt az egész folyamatot még most a demográfiai kérdés ugye megtetézte, hogy tavaly 72 000 gyerek született, és 4 éves kortól 18 éves korig egy évfolyam 110 000 gyerekre van a férőhelyek száma meghatározó. Ez azt jelenti, hogy minden negyedik férőhelyünk felesleges. Vagyunk-e annyira gazdagok, hogy ezt a rendszert ebben a formában fent tudjuk tartani? Tehát ezek, mint szakszervezeti vezetőnek is, mikor ezeket a kérdéseket feszegettem, én is a saját bukásom szélén táncolok, mert a saját kollégáim is, amikor ezzel szembesülnek, akkor ők is azt mondják, hogy ez nem egy szakszervezeti vezetőnek kell feszegetni, de én úgy vagyok vele, hogy erre fel kell készülnünk a szakszervezeti tagoknak is, az államnak is, hogy ezekkel a kérdésekkel foglalkozunk el, mert ha nem fogunk foglalkozni, akkor az egész rendszer ránk dőlhet. Éppen, hogy csak meg tudtunk pendíteni problémákat, zárásként annyit mondj meg még nekem hosszú-hosszú éveken keresztül. Nem tudom, hogy végig az elmúlt 16 évben, de hogy az utolsó 8-10-ben abban egészen biztos vagyok, hogy ti a kormányzat már, mint a Fidesz, a NER ős ellenségeinek számítottatok, mind a PS, mind a PDS, általában a pedagógiai szakszervezetek, mert azt mondták rátok, hogy ti úszítotok, és egyébként is ellenzékiek vagytok. Tehát csak akkor tárgyaltak veletek, ha már valami borzalmasan rettente muszáj volt, mert már olyan törvényi hiányosság lett volna, ha nem. Most milyen a hozzáállás a szakszervezetekhez a kormányzat részéről? Hát azért legyünk őszinték, ez egy jobboldali kormány. Ha tetszik, ha nem, van nagyon sok technokratával teletűzdelve, de azért ez jobboldali kormány. Mi sem mutatja jobban a helyzetet, hogy egy munkaügyi minisztériumot, meg egy munkaügyi államtitkárt elfelejtettek az eredeti kormányzati felállásnál létrehozni. Utólag hoztak, vagy teremtették meg, ugye a munkástanácsokból a Szabó Imre került át oda. Tehát azért ez is mutatja, hogy az ő gondolkodásukban a szakszervezetek hol helyezkednek el. Viszont az oktatási kormányzat részéről egy értelmes párbeszédet látok, ami nagyon nagy problémánk, hogy ez a párbeszéd jogszabályi keretek közé nincsen beillesztve. Azt hogy kell érteni? Tehát, hogy most ha beadtunk egy véleményt, ha a miniszterelnökség honlapjáról lehaláztuk azt, hogy jogszabályváltozás van, akkor arról beküldtünk egy véleményt, akkor behívtak egyeztetésre. Ha nem halásszuk le, akkor nincs. Ja, értem. A minisztériumnak nincs honlapja, illetve van egy honlapja, de a miniszterasszony van, meg egy telefonszám van, ezen kívül semmi nincsen. Aha. Tehát ez a Facebook kommunikáció azért ez nem tesz jót arra, hogy egy egészséges, hogy is mondjam, államigazgatási rend kialakuljon. Tehát ezben nagyon komoly hiányossága van a kormánynak, és azt tapasztaljuk, hogy mint állam nem is működik. Azok a minisztériumok, amik újonnan alakultak, megörököltek az államapparátusból bizonyos embereket, ez most részletezzük, ez egy politikai döntés volt, hogy ezek most milyenek vagy hova tartoznak, ez nem ránk tartozik. Viszont az, hogy új szakembereket, háttéreket, szakértői gárdákat, akikkel a szakmai egyeztetést végig tudjuk vinni, ezek kegyetlenül hiányoznak. Az előző kormányban azért ezek voltak. Tehát ezek nagyon hiányoznak. Ahhoz, hogy egy értelmes, én nagyon sajnálom most az államtitkárokat, mert az államtitkároknak kell állandóan egyeztetni velünk, hogyha jogszabályváltozás, nincs meg az a szakértői a háttérapparátus, ami ezt biztosítaná. Nincsenek hatástanulmányok, megfelelő hatástanulmányok, nincsen végig elemezve, vagy akkor a jogszabályokban milyen hatás van, milyen pénzügyi következmények vannak, bár ezek most még egyszer mondom, mind olyan jogszabályi változások voltak, amelyek nem pénzügyi kérdéseket érintettek. De hát a tanévrendjébe szóló vitánál is ugye utólag derült ki, hogy a továbbtanulási mérésekre vonatkozó részeket
nagyon szerették volna a szakmai szervezetek kivetetni, ami egyébként egy teljesen jogosult, és a kormány is elismerte. Nem tudtuk kivetetni, mert a jogszabályban benne volt. Tehát ezek a részek nagyon hiányoznak még. Ez 3 hónap után azért csak illet volna ezt megteremteni. Nem tisztán véleménynek szempontként felhozni, hogy feltételezem, hogy könnyebb lenne a helyzet, ha 4 vagy 8 évet bontanánk le, mint hogyha 16-ot? A lebontásban igen, de azért az államaparátus működtetésének a megteremtésébe azért erre fel kellett volna készülni, hogy akkor milyen kormányzati struktúrát akarunk, a kormányzati struktúrán belül milyen szakértői csoportokat hogyan akarunk létrehozni, és akkor ezekhez azért a személyeknek a kiválasztása 3 hónap alatt meg kellett volna, hogy történjen, és ez a struktúra rendesen felépüljön. Tehát ez egy nagyon nagy hiányossága. Viszont azt látjuk, hogy a jó szándék az oktatási kormányzat szereplőiben benne van, az akarat is. Az azért már, a nagy kérdés, nagyon sokszor azzal szembesülünk, viszont, hogy olyan, mintha fentről visszafognák az államtitkároknak és a miniszterasszonynak is a kezét bizonyos kérdésekbe, amelyek kényesek valóban. Tehát én ezt nem vitatom, tehát hogy azért itt a mozgástér részükre is le van szűkítve. Ez az Oktatási Minisztérium. Viszont nekünk van a gyermekvédelemben is egy jelentős tagságunk, ott viszont még választ sem kaptunk a Kátai úrtól, meg a Gyurkó Szilviától, hogy akkor azokban a gyermekvédelmi intézményekben, ugye nekünk az Aszódi és a Debreceni Javító Nevelő Intézetben van nagyobb létszámú szervezetünk, és ott azért a működés határán mozognak ezek az intézmények, ott még egy árva választ sem kaptunk arról, hogy akkor ott mi történik. Megalakult a tanács úgy, hogy a szakszervezeteket nem is hallgatták meg, nem is beszélgettek el, ami azért az európai normák szerint elvárható lett volna. Tehát ott viszont komoly hiányosságok mutatkoznak. Tehát ez egy nagyon vegyes kép egyelőre a kormányzatról. Hát egyelőre pillanatnyilag úgy látom, hogy igen, nagyon sok jó szándék van, de pillanatnyilag sokkal több a kérdés, mint a válasz. Úgyhogy én tényleg ígéretet teszek arra, hogy időről időre beszélgetni fogunk, és megnézzük, hogy nem melyik kérdéssel, nagyon-nagyon fontos kérdéssel hol tartunk. Köszönöm, hogy a vendégem voltál. Én köszönöm a meghívást. Önöknek is nagyon köszönöm a figyelmet, és tényleg bérendre szoktunk itt beszélgetni, és tényleg én szeretném, hogyha a jövőben is alkalmunk lenne arra, hogy legalább egy hónapban egyszer ilyen szakkérdésekről is beszéljünk, mert a nagypolitika sokszor elviszi a fókuszt, meg tudom, önöket is leginkább az érdekli, de hát nyilvánvalóan azért az meg, hogy a gyermekeinkből milyen felnőttek lesznek, az meg ezeknél a kérdéseknél dől el. Nagyon köszönöm, hogy figyelnek ránk, minden jót, viszlát!